kíváncsi csillagocska. Zsófi sehogy sem tudott elaludni. Már régóta forgolódott, de csak nem jött álom a szemére. Ágya az ablakkal szemben állt, innen pont a csillagokkal telehintett bársonyos égboltra látott. Nagyon szerette nézni a fénylő holdat, a sziporkázó csillagokat. Most is egyre kitekingetett. Volt egy olyan furcsa érzése, mintha onnan az égről, a kinti éji világból őt figyelné valaki. Ez nagyon izgalmas volt. Minél tovább nézte az éjszakát, annál biztosabb lett benne, hogy valaki őt nézi. Az a kis csillagocska az ablak felső sarkában, mintha hunyorogva kacsingatna felé. Zsófi még nézegette egy ideig, de a csillagocska többször nem kacsintott. Nem történt semmi. Zsófi egyre álmosabb lett, s majd elaludt. Reggelre meg is feledkezett az egészről, hanem aztán másnap este minden ugyanúgy történt. A csillagocska huncutkodva hunyorgott Zsófira, nem is egyszer, hanem egészen addig, folyamatosan, míg a kislány el nem aludt. Hajnalban komor felhők úsztak az égre, és napokig el sem mentek, csak öntötték magukból fáradhatatlanul a szürke, unalmas hideg esőt. Zsófinak nagyon hiányzott a csillagocska, sokszor gondolt rá, még napközben is. Aztán egy napon nagy szél kerekedett, és ragyogó tisztára söpörte az égboltot. Olyan szorgalmas volt, hogy még a legapróbb felhőfoszlányt is messzire kergette. Zsófi alig várta az estét. Amikor ágyba bújt, azonnal észrevette a csillagocskát, pedig az nem is ott volt, ahol lenni szokott, hanem máshol, mintha sokkal közelebb jött volna. Biztos, hogy ő volt. Zsófi megismerte kíváncsi hunyorgásáról. Meg sem lepődött, amikor a csillagocska megszólította. Szia! Mit csinálsz? Kérdezte a csilingelő hangján, egyre közelebb jöve. Téged nézlek, válaszolta Zsófi. Rég láttalak, hiányoztál. Én itt voltam, de az a sok dagadt felhő eltakart. Megpróbáltam átbújni rajtuk, de túl hidegek és vizesek voltak. Féltem, hogy elázom, ha közéjük furakodom, és a végén még megfakul a fényem. Ezért megpróbáltam megkerülni őket, hogy találkoztassak veled megint. Annyi mindent szeretnék kérdezni tőled. Akkor jól láttam, hogy közelebb jöttél, örvendezett Zsófi. Mit csinálsz olyankor, amikor nem látjuk egymást? Érdeklődött a csillagocska. Én óviba járok. Ott játszani szoktam, meg itthon is játszom. Mi az, hogy játszani? Hogyan kell olyat csinálni? Azt úgy kell, hogy játszani kell. Vagyis igen, játszani úgy kell, hogy játszunk és kész. Érted? Nem. Mutasd meg, kérlek. Kérlelte Zsófit a kis csillag, majd elgondolkodva hozzátette. Mit gondolsz, én is tudnék játszani? Biztos, hogy tudnál. Játszani nem nehéz. A legkönnyebb és a legjobb dolog a világon. Játszani mindenki tud, csak ide kellene jönnöd hozzám. Én mindig játszanék veled. Bár csak oda mehetnék, akkor fényes nappal is együtt lehetnénk, és mindent megtudnék, amire kíváncsi vagyok. Minden játékot megtanulnék, mindent megnézhetnék és kipróbálhatnék. Sorolta kívánságait a csillagocska, s közben egyre lejjebb csúszva az égről, mindig közelebb bevickélt az ablakhoz. Egyszer csak megbillent, és zuhanni kezdett. Jaj, végem van, lezuhanok, sikította. Segítség, kiáltott fel Zsófi az ablakhoz ugorva. Lezuhan a csillagocskám, segítsen valaki! Ekkor egy ezüstös holcsugár nyúlt ki szépen a föld felé zuhanó csillagocskáért, finoman, puhán elkapta, és óvatosan visszahelyezte az égre. Nagyon szeretnél a földre kerülni, csillagocska, ugye? Kérdezte holdapó a megszeppent kis csillagtól. Igen, mindent látni és tudni szeretnék, ami a földön van. Én földi csillag szeretnék lenni, és Zsófival szeretnék játszani mindig. Hümmögte elgondolkodva holdapó. Talán van rá mód, hogy teljesüljön a kívánságod, de arra még egy kicsit várnod kell. Köszönöm, csilingelte a csillagocska. Köszönöm, suttogta Zsófi már félálomban.
amikor reggel felébredt, hópelyhek libegtek az ablak előtt, az eget dundi hópaplanok borították. Egész nap esett a hó, közeledett a karácsony. A hóesés másnap sem állt el, és aztán sem. Mire beköszöntött a karácsony este, vastag hóbundába öltözött minden odakint. Zsófi azóta sem látta a csillagocskáját. Amikor megszólaltak a karácsonyi kis csengők, és Zsófi a szobába lépett, első pillantása a csillagszórós karácsonyfa csúcsán üldögélő karácsonyi csillagra esett. A szíve nagyot dobbant örömében. Ő az ő kíváncsi csillagocskája. Nem lehetett nem megismerni. Ilyen kedvesen, ilyen huncutul, ilyen meleg fénnyel, és ennyi szeretettel csak ő tudott ragyogni. Hát sikerült, mégiscsak sikerült a földre kerülnie. És amikor anya meg apa nem figyelt, Zsófi titkon rákacsintott a csillagocskára, az meg vissza ő rá. És Zsófi tudta, hogy ezentúl nagyon boldog napok várnak rájuk.